Az állítólag mai műsorában a legendarombolók az állatvilág képviselőivel veszik fel a harcot. Kimennek a zöldbe, hogy megtudják, vajon egy egértől tényleg inálba száll le egy elefánt bátorsága. Az egeret kiengedjük, amitől elszabadul a pokol. Szerintem ez pont olyan, mint amikor mi a földön egy legyet pillantunk meg. Olyan apró, hogy szinte észre se vesszük. Ugyanígy nem látom az okát, miért kellene egy elefántnak egy egértől megijednie. Nem hiszem, hogy valami is történik. Én ezt a legendát nem sokra tartom. Miután a zéró reakció esélye elég magas, vigyázz, kész, rajt! Amint az elefánt mit sem sejtve közeledik a végzetes ürülékkupac felé, Adam és Jamie már a nyilvánvaló kifejletre készül. De ekkor a legendaírtók legnagyobb elképedésére az elefánt hátrahőköl. Nos, ami itt történt, az pontosan beleillik a klasszikus állítólag forgatókönyvbe. Hitetlenkedve mondtuk, ugyan már pont ez a kisvakarcs fog ráijeszteni. És lám, mégis megtörtént. Amit most itt láttunk, attól teljesen leesett az állunk. Az egér előjött, az elefánt megállt, majd óvatosan odébb baraszolt, mintha egy veszélyes ellenség került volna az útjába. Nem gondoltuk volna, hogy ilyesmi megeshet. Ez megdöbbentő eredmény volt. Hát igen, engem elképesztett. De talán az ürülék elmozdulása ijesztette meg, és nem az egér. Most próbáljuk ki egér nélkül. Ez jó ötlet. Tegyük most oda a kakikosarat üresen. Azt gyanítják, hogy talán a mozgás és nem a kisegér ijesztette el az elefántot. Ezért most a második kísérletben az ürülékkupacba nem tesznek egeret. Most azonban az elefánt nem ijedt meg. Ez tényleg igaz lehet? Nem reagált a kupac elmozdulására, pedig az időzítés ugyanolyan volt, mint az első kísérletnél, mikor az egér benne volt. Én már elhiszem. Az elefánt fél az egértől. Az első próbánál tévesen meg voltam győződve, hogy az elefánt nem fog reagálni az egérre. Aztán meg azt hittem, hogy az ürülékkupac mozgása ijesztette meg. Szilárdan hittem, hogy a kupac mozgása váltotta ki a hatást. Ezért aztán egy újabb próbát tettünk. A kupac mozog, de az elefánt rá se ránt. Abból az elfből kiindulva, hogy a tudományos eredmények megismételhetők, a fiúk még egy kísérletet végeznek el, hogy kiderítsék, hihető-e a fantasztikus eredmény. Oké, lássuk, mi lesz. Oké. Az elefánt közeledik, és lássanak csodát! Dávid megint ráijesztett Góliátra. Nyilvánvaló, hogy észrevette az egeret, és biztos, hogy nem a kupacra figyelt. Álmomban sem számítottam ilyen eredményre. Mindig örülök, ha bebizonyosodik, hogy nagyot tévedtem. Inkább az lep meg, hogy ma úgy megyek aludni, hogy olyasmire mondom, hogy lehetséges, amiről reggel még azt mondtam, lehetetlen. Amikor először hallottam erről, ugyanabba a kategóriába soroltam, mint amikor azt mondjuk. Majd akkor hiszem, ha a disznók repülnek. De íme megtörtént. Persze nem esett pánikba, de óvatosan elment onnan. Az egér felkeltette a figyelmét. Most tapasztalhattuk, hogy a szólásoknak nagyon sokszor valóságtartalmuk is van.